Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel. Szeretett kedves, hogy van most? Mit lehet róla tudni? Mi van vele? Mind gondolkodik? Lássuk is, kezdjük el, hogy mi van vele most. Mi az ő jelenlegi helyzete, élete? Hát úgy látom, hogy teljesen föl van kavarva minden szempontból. Ugyanis az egész jelenlegi szituációja rólad szól. Vagy legalábbis egy olyan személyről, aki szívének nagyon kedves. És ő úgy gondolja, hogy ez a személy, aki neki ennyire kedves, az maga a csoda. És elképesztő módon vágyik arra, hogy ezt a csodát ő is megélje, vagy legyen belőle része. Ugyanakkor ezzel egyidejűleg azt érzékeli, hogy hát normális vagy. Hát te ilyenre nem, ez nem a tiéd, ezt ne ábrándozzál már ilyenekről. Szóval mindjárt le is beszéli magát erről, hogy ő neki ehhez joga, vagy hogy ő ezt egyáltalán megérdemelné, mert ugye erre mondjuk, hogy kishitű meg önértékelési zavarban küzd, de láthatóan az ő pillanatnyi helyzetét ez dominálja, mondjuk így. Na nézzük akkor itt a szerencsét. Lehetséges, hogy ezzel kapcsolatosan, hogy miért ilyen vitás, vagy miért kerül saját magával vitába, ennek köze van ahhoz, hogy akár ennek a szeretett kedvesnek, vagy a szívének kedves személy, úgy inkább így mondom, tehát a szeretett kedves, az a ti szeretett kedvesetek, és az ő szívének kedves személynek lehetnek olyan párkapcsolati megélései, megtapasztalásai, amelyek hát mondjuk így eléggé nehezek, vagy eléggé olyanok, hogy azt érdemes lenne feldolgozni, vagy pedig azt is gondolhatja itt ez a szeretett kedves, hogy a kettejük távolsága az olyan szokásbeli nagy eltérést eredményez. Tehát, hogy ahogyan egyikőjük vagy másikőjük elképzeli a párkapcsolatot, az nagyon távol van egymástól. Tehát, hogy így mondjuk az egyik azt szereti, hogy esténként úgy összebújjunk és odabújjunk egymáshoz, és akkor azzal el vagyunk, a másik meg szeret menjünk bulizni, meg menjünk szórakozzunk, otthon is szórakozhatunk, tehát hogy ő neki akár ilyen elképzelései is lehetnek, hogy ebben nagyon-nagyon különbözőek. Na most nézzük itt a bosszúságot, hogy miért bosszankodik. Hát lehetséges itt, hogy az is lehet, hogy az anyagi különbözőség is itt van az ő gondolataiban, és emiatt sem tartja elképzelhetőnek, hogy ez a szívének kedves személlyel ő bármit is tudnak kezdeni, illetve fél is attól, hogy ebből akár konfliktusok is lehetnek később, vagy már most is vannak, az legalábbis az ő fejében úgy tűnik. Na megnézzük akkor, hogy te vagy-e ő. Mindjárt kiderül, hogy ez a szeretett személy
ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan mit gondol, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatosan. Mit gondol, ha rágondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak, ha a nézőre gondol ez a szeretett személy. Hát úgy tűnik, hogy távolság van köztetek, lelki vagy fizikai távolság, és azon gondolkodik, hogy hogy lehetne találkozni, vagy hogy lehetne a találkozásokat szenvedélyessé tenni. Jó, megkérdezem, hogy az utazás itt mit jelent a gondolataiban, van-e valami konkrét? Hát az özvegyasszonyra is kérek. Nagyon-nagyon vágyna a találkozásra. Sokat gondolhat arra, hogy a múltban, amikor jobban tudtatok találkozni, többet, akkor milyen nagyon-nagyon jó volt az, és hogy most milyen akadályok akadályozzák meg azt, hogy ti most találkozzatok, mi van benne, vagy mi van a térben, ami ezt az akadályokat létrehozza köztetek. Lehet, hogy ő maga sem érti, hogy mi akadályozza meg. Nézzük itt a katonatisztet, hogy egyeseknél a munka megváltozása, vagy a munkának az elvesztése okozhat problémát, vagy akadályt, vagy képezhet akadályt a találkozásotokban, illetve az is lehetséges, hogy ő azt gondolja, hogy a te munkád az, amelyik hát nem úgy alakul, ahogyan, ami segíteni a kettőtöknek a találkozását, az látható itt. De mindenképpen azt gondolom, hogy itt nagyon szeretne találkozni, és ezek alapján én azt gondolom, hogy igen, te lehetsz a szívének kedves személy. És akkor megnézzük, hogy valóban érzésileg mi jön ki, milyen érzéseket táplál irántad. Tehát a néző iránt ez a szeretett kedves, milyen érzései vannak, erre vagyunk most kíváncsiak. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Erre kérnék szépen, hogy mit érez iránta. Mit érez? Hát szerencsésnek érzi magát, bár a távolság, vagy lehet, hogy a munka az, amelyik akadályként, itt megint ez jön, hogy a munka megint akadályként állhat köztetek, vagy közétek, és fél is attól egyébként, olyan érzése is van, hogy fél, hogy most valamelyik őtöknek a hűsége, a kitartása, az kibírja ezt a meglévő távolságot, ami van pillanatnyilag. Nézzük itt a katonatisztet. És az ellenségre is kérnék szépen.
elképzelhető, hogy ugye azt mondtam, hogy így a kitartás, az elköteleződés megmarad-e, és itt megint azt mutatja, hogy fél attól, tehát az ellenséggel, hogy az érzelmek megnyilvánulását is akadályozza, akár a munka, akár a bizonytalanság a munkában, vagy az új kezdetben, vagy akár a régi kapcsolódás, tehát ahogy régebben kapcsolódtatok egymáshoz, abban egy újfajta bizonytalanság lépett fel, és ez a bizonytalanság okozhat akadályokat, amelyek az érzelmek valódi kinyilatkoztatását eredményezhetik, illetve érezheti úgy is, hogy az érzelmek emiatt hát elvesznek, háttérbe sorolódnak, mert itt most más veszi át a szerepet az ő érzéseiben. Itt a mást, az nem egy másik személy, hanem itt most úgy látom, hogy az anyagi világ, az anyagi biztonság megteremtése az, amelyik most neki elsődleges az életében. Hát ő ezt így gondolja. Na, megnézzük akkor, hogyan alakul a következő néhány nap, mit lehet róla tudni, hogyan alakul a következő néhány nap, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől. Lássuk, mire számíthat. Nehezítésként továbbra is megmarad a kettőtök között a távolság, azt látom, és elképzelhető, hogy ez téged bizonytalanít el a tekintetben, hogy ez egy valós kapcsolat egyáltalán, vagy csak beképzelés, vagy csak áltatás, hamisság az egész kapcsolat valójában, de nézzük itt a betegséget, hogy mit tudhatunk meg róla. Hát nem túl egészséges, mondjuk így azok a megélések, szokások, amelyeket így valamelyikőtök vagy mindkettőtök kialakítottatok, így a jelenlegi szituáció alapján. Minden esetre okozhat ez például valamelyikőtöknél az otthonban olyan vitákat, ami a találkozást megnehezítheti, vagy meg is hiúsíthatja. Nézzük itt a hamisságot. Hát itt mondtam, hogy lehetnek olyan körülmények, amelyek bizonytalanságot okozhatnak egyikőtökben vagy mindkettőtökben, tehát hogy most ez a kapcsolat valóban létezik-e. Ez lehet eredménye egy olyan nagy lelki átalakulásnak, lelki megújulásnak, amit például valaki olyan személy indukált, vagy olyan személytől ered, vagy annak a hatására keletkezett, aki valakire fontos befolyással van, és aki, hát mondjuk képes a szerencsétlenséggé változtatni, félelemmé átalakítani. A lényeg az, hogy itt
lelkileg olyan nem pozitív irányba történtek a változások, hanem sokkal inkább a negatív irányú változások, ami aztán a bizonytalanságot eredményezi. Most az jön, hogy például elhangozhat ilyen mondat, hogy te úgysem kellenél annak ennek a személynek a részéről, mert hogy mit gondolsz te magadról, hát kinek kellenél te? Ezek olyan mondatok, amelyek a másiktól teljesen elveszik az önbizalmát, hogyha túl sokszor hallja, akkor el is hiszi maga is. Nagyon gyakori ez ilyen érzelmileg bántalmazó kapcsolatban, hogy az egyik fél állandóan azt hangoztatja, hogy te kinek kellenél, te kiviselne el téged szerinted rajtam kívül, holott valójában lehet, sőt az esetek többségében azért viselkedik úgy a másik személy, mert ez, aki ezt mondja, hogy kiviselne el téged, ő vitte abba a nyomorúságba, vagy ő vitte abba a szituációba, hogy a másik csak ezt a módot találta védekezésként. Úgyhogy ha ilyen személynek, vagy ilyen mondatok hangzanak el a környezetetekben, akkor azt tudni kell, hogy ez biztosan nem igaz. Szinte kizárt dolog, hogy nincs olyan élethelyzet, ahol titeket, vagy olyan kapcsolat, ahol titeket szívesen látnak. Persze lehet, hogy ehhez tenni kell valamit, de hogy elbizonytalanodás ne okozzon, az egyértelmű ebből az egészből. Úgyhogy abban az esetben, ha ilyen jellegű megnyilvánulást kaptok bárkitől, akkor azt tudni kell, hogy ő abban a pillanatban azzal a mondattal arra akar titeket rávenni manipulatív módon, hogy ti szolgáljátok őt tovább, mondjuk így. Jó, tehát, hogy ez így ilyen jellegű manipulatív dolog, és itt most nagyon ezt érzem. Tehát az ő következő időszakában ennek lesz egy fontos szerepe, lesz egy fontos hatása a kettőtök kapcsolatára is. Vagy azért, mert összeszedi a bátorságát is ennek ellenére lépni fog, vagy azért, mert pont ezért nem fog lépni, hiszen ott elveszik az ő önbizalmát, önbecsülését, és ő nem érzi elég jónak magát ahhoz, hogy ő közeledjen feléd, de a lényeg itt mindig az van, hogy ennek a szeretett személynek, szeretett kedvesnek össze kell szedni a bátorságát, és bíznia magában, bíznia a teremtőben, hogy ő érdemelhet jobbat is. Tehát, hogy ő ott belül mindenkiben motoszkál. Tudom, amikor nekem ez így először valaki visszajelezte, hogy a belül motoszkáló én, az kívülről is látszik, csak nekem nem ezt mondták, akkor egy órán keresztül csak sírtam, mert így akkor a kő esett le a szívemről, hogy igaz, amit én belül gondolok. És itt, amikor ilyen mondatok hangzanak el, akkor biztos, hogy igaz, amit te belül gondolsz, és azok valódiak, csak ezek az ilyen típusú emberek azok bántani akarnak másokat a saját érdekükben, tehát nem tudják, hogy bántanak, ők meg vannak róla győződve a maguk igazáról, nem is kell őket ebben tájékoztatni, vagy erről meggyőzni, hogy nincs igazuk, mert úgysem fogják elhinni. Szóval nem a másikat kell meggyőznünk arról, hogy neki nincs igaza, hanem azt, hogy magunkban kell elhinnünk, hogy jobbat is érdemlünk. És itt ez lenne a kulcs ahhoz, hogy ez a néhány nap, ez a következő időszak, ez szebben nézzen ki. Lesz olyan, aki képes rá, és lesz olyan, aki nem. Remélem, aki nézi, azok közül nagyon sokan azt élik meg, hogy itt jó irányba haladnak a dolgok. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy megnézitek a videót, a kommenteket is, bármilyen megjegyzés, vagy bármilyen
interakció segíti a csatornát abban, hogy többen nézzék, és több emberhez eljusson, és több mindenkinek tudjam elmondani azt, hogy mi van ilyeneknek a hátterében, és hát ha ez segítséget jelent, ebben ti is tudtok közreműködni ezzel a megosztással is, és minden ilyennel, úgyhogy köszönöm a lájkot, feliratkozást, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, azt, hogy hogyan tudunk egyéni konzultációt csinálni. Ha ikerlánkban vagytok érintettek, ahhoz is találtok ott leírást. Nézzétek a leírásokat, nagyon sok hasznos információt osztok meg én is, mások is, és ott még plusz dolgokat találtok. Úgyhogy köszönöm, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!